Areszka vagyok, és ez itt a Minecraft sorozatunk második része, és most én veszem a videót, nem Klube. Sziasztok! Na, hát akkor kezdjük is el. Ja, Ö, Mi lenne, hogyha először elköltöznénk? hát nem tudom, Jungle-be tényleg nem olyan jó ötlet lakni, csak van itt valami normális bajom. Hát figyelj, arra van havas bajom. Itt van jungle. Akkor szerintem menjünk oda előre, nem? Hát igen, csak akkor le kéne bontani ezt a félházat. Most végül is mindegy. Akkor én meg összeszedem addig a cuccokat. Majd amúgy van még 59 fánk, szóval gyere, menjünk. Jó, mindegy, de azért lebontjuk. Semmi Jó, sem addig, veszünk kárba. addig felszedem, amit leesik a földre. Ja. Majd írjátok meg kommentben, hogy még milyen gameplayekről szeretnétek videót. Már nincsen sok. Nincsen. Jó. Hát mindjárt lebontod. Amúgy jó, még jól állunk így napszakban. És le fog esni. Nem estem le. Na, menjünk, gyere! Már ezt az utolsó blokkot meg nem szedem ki, mindegy. Na, gyere, menjünk. Jó, meg merre felé. Mondom arra, mert mögöttünk havas bajom van. Menjünk ide ki a szélére, és akkor jobban látjuk a dolgokat. Hol vagy? Hát, várjál, mindjárt megtaláljuk egy, meg minden bizony. Ja, ott vagy. Ja, igen, látjuk. Na, gyere! Menjünk ide ki a szélére, és akkor úgy lehet látni talán, hogy ja, innen már így tiszta. Jé, ott van cukornád. Na, Ezt addig szedem. kiszedem még jó. Megtalálni a kacsát. Hallod, és itt egy tigris. Hol? Vagy leopár, vagy mi ez? Cica. Várj, ne bántsd, ne bántsd, ne bántsd. Nem, meg kéne Mert szelidíteni. én bántok. Elfut. Jó, mindegy, hagyjuk. Inkább bántom a kismagam. Nézd, ott van rendes bajom, vagy... Ja, az. Hallod? Hagyd már azt a cicát. Nem a cicát bántom, a cica, az meg fogom mindjárt bánni. És megint hol vagy? Nem, most megöltem a cicát, szégyen szemre. Na, gyere már. Jövök, csak azt a pár cukornádat meg főszedem. Ami Jó. ott van a nagy homok. De van nálam cukornát, hallod? Hagyjad. Most Nem szedtem baj, fel. az jó lesz, növelés. Mindig átmegyek ide a szembe lévő szigetre, nézd. Jó, cukornádból mit lecsinálni? Tudom, cukrot. A könyvet, könyvespolcot, papírt. Na majd nézzek Google-ba valami. Jó. A könyvespolcot lehet. Amint arra szokták használni igazából. Amint annak van értelme. És mi van itt a mederben? Úgy de mély ez a tó. Van itt Hallod? vagyon. Ez egy rendes biome. Maradjunk itt. És még jó is, mert van víz. Egy csomó tehén van. És van rajta fa. Aha, elég sok. Nagy bajom van. Portolj rá. Nem, de ezt a szembe lévő vagy? Aha. Hát így is jó. Itt. Csak az a baj, hogy kezd lemenni a... Nem baj. Amint kezd esteleni. Annyit el kell gyilkolni, amennyit csak tudunk. Ja, addig csapd le. Már sprintelni se tudok. Az a kérdés, hogy hova építsük a házat. Ott is van úgy cukor. Itt egy bánya. Körben egy hegybe kéne építeni. Itt egy bánya. Mert itt nézek valami helyet. Na, lesz sok-sok bőrünk. Ja, itt van bánya. Ez jó, csomó fa. Új, már tudom is, hogy hova rakjuk. Ide a hegyoldalba ez jó lesz, hallod? Hát ez bőven jó. Jó, akkor ki is rakom a keretet, jó? És most meg kell ölnöm a malacokat. Éhezem. Hát, épp ezért ölöm a malacokat, hogy ne halljunk élni. Meg fogok halni. Akkor portolj rám adok is. Nem kell, mindegy.
Mindjárt meg fog halni minden bizonyos. Ami neki annyira nem fog örülni. Neked nincs húsod? De. Csak sötétedik, és rengeteg mob fog leszpónolni. Ez mondjuk igaz. Ja, amúgy itt vagyok mögötted, közvetlen mögötted, fordulj meg, itt építem a izét. Addig lerakom a chestet. Meg a Facsákány, a menő vagyok. iszonyat menő. Adsz egy kis hú, vagy várjál, Persze. csinálj egy kemencét, Hát és a a... hús, most meg bányászkodni. Illetve bányászni, elnézést a beszéd hibáim. De akkor inkább csináld meg te a házat. Várjál, csak kell kő. Van egy csomó kövünk amúgy. Nem. És kiszedek 3-at akkor. Ó, 23. Hát most Nem nem látszott tudom. szint valahol? Bementem 3 blokkot. Ja? Amúgy, Fákja. hogyha nézd, itt ide lehetne egy creeper, ide lehetne egy lejárót tenni. Ott lent. Ma megijedt. Kajakat nem van. Elhiszem. Csak ide ne jöjjön. Nem. Kell csinálni még egy ládát. Most Csinálj a azt- fából, ami bent van. Itt van mellettünk Van egy... bent van Vág bent egy ki. láda is. Vágj ki ezt a fát, itt van mellettünk 500. És bányászok. Nem, de hallod? Ott van egy láda, azt meg tedd ki. Bent a ládában van egy láda. Jó. Mindjárt. Már nincsen fánk, baszki. Ja, de itt van. Csomó. Na, mivel látótávolság az óne, ezért fölmegyünk a természetben. Fő megyünk. Valami hasznos dolgot kéne csinálni. Házépítés. Az meg kell favágás, nem? Vágj egy kicsit, hallod? Azt jó. Meg fogunk dögleni amúgy. Hát én most sötétben biztos, majd mindjárt megnézem, hogy a holdállásában még mennyi idő van az éjszakában. Várjál, megnézem. Hol van a hold? Hát így most tetőzünk. Mit egy paukica. Pók. Ott a pók. Már itt a vaskardon. Honnan van vas... Ja, kraftoltál? Hát tudod, én menőcsávú vagyok. Ja, mondjuk volt a izéba. Mi az abba a templom szarba? Rengeteg vas, meg arany is van. Itt egy bányos, nem szólsz? Ha mondtam, hogy tele van itt bányával. Hát itt van rengeteg szén. Jó, nem rengeteg, csak 3. Akkor szedd ki, és akkor égetünk kajácskát. Na 3 az elég. Amúgy te nem hallod az egérkattogtatást? Nem. Jó. Akkor jó. Amúgy ne ez legyen a házunk, ez csak ilyen, nem tudom. Mennyire van a bánya? Fú, hát itt a bányában, hogy most nagyon mélyen bent vagyok. De a háztól kb. Mennyire volt? 20 méter. Akkor legyen bányaház. Vagy mármint itt Nem ilyen legyen bányaház, hanem szép dizájnos házunk van. Jó, de akkor Legyen ez meg csak... a maga esztétikája. Jó, de akkor ez csak ilyen kezdőház. Vagy nem tudom, hogy nevezzem. Én most nem tudom, hogy majd a nézők hogy fogják látni ezt a sötét bányát, de én egy viszonylag jól látom. Hallod, gyere ki, amúgy majd én elmegyek bányászni, mert ez úgy szar, nem is érdekes. Úgy várjuk meg a reggelt, és akkor elmegyünk úgy. Pont reggelig bányászok. Várjál, nem látom a holdat.
Discord, az csak a menő csávóknak jelenik meg. De kerek nem látom. Kajak a menő csávók. Túl sok fa van. Ezt érdemel. Annyi el! Annyi szén van itt, hallod. És mindjárt meghalok, király. Jól teszed. Várjál. Nincs Jó. rám kaja, megpróbálok innen kívánszorogni. De hallod, gyere fel, süssük ki a izét. Jövök, csak meg kéne találnom kijáratot. De már megtaláltam, vagyis találtam egy kijáratot, nem tudom, hogy az. Itt van rengeteg vas. Amúgy, hogyha jössz fel, akkor ott lesz egy Nem, krik. éhezek, megy le az életcsíkom, de nem érdekel. Kimanyáztam a vasakat. De basszus! Jó, na, Ne portoljál már. süssük már ki a izét. Jó. Itt a hús a ládába, süst ki. Már betettem, csak rak be a kemencébe a szenet. Mindjárt meghalok egyébként. Amikor hogy portoltam meg, az is sokat segített. Jó, a nézőknek mondom, hogy ennyi csalást megengedhetünk. Végül is, ja. Na van vas, csákányom, vaskardom. És kéne egy jó, ott a hold. Hát még azért van az éjszakában. Hoppa. Csinálok fákját. Jó, van bőr. Már- Ja, nem csak ruhát, meg akkor elmegy a menü skin. Kirakom. Van rengeteg fölösleges stickünk, de nem baj, visszamegyek a bányám. Jó, De várjál már meg. Várjál, még nem megyek vissza a bányába, még kell hús. De hallod nekem is, hogy egy gyors kirakom a tetőt, azt jövök én is. Hogyha itt leszek a bányában, jövök. És hallod, nyomd meg a C-t. És jelöld meg a házat. Jó van. Várj, addig eszem én is. Amúgy miért van kint a workbench előtt egy csomó stick? Én nem tudom. Na, gyere menjünk. Amúgy van nálad torcs? Hát van 56, meg 60. Jó, akkor világíts már ki. Vagy adj nekem is egy kicsit. Várjál, Felét. oda, itt van 56. Kösz. Na, itt van vas, ezt kiszedem. 2. Amúgy menjünk akkor vissza, ott még volt lefele menet. Hallod? Idő van. Na, Nem. ennek a résznek most vége. Köszönjük, hogy megnézték. Sziasztok! Szia!